Románia a NATO megbízható szövetségese marad, erről biztosította az Észak-Atlanti Szerződés Szervezetének főtitkárát Viorica Dăncilă kormányfő. Közös sajtótájékoztatón számolt be Jens Stoltenberg, NATO főtitkár és Viorica Dăncilă román miniszterelnök a szervezet eddigi eredményeiről és a jövőbeni kihívásairól. A kormányfő hangsúlyozta, az idei év rendkívül fontos Románia számára, hiszen az év első felében az Európai Unió tanácsának soros elnökségét tölti be, és idén 15 éve, hogy csatlakozott a NATO-hoz. Ugyanakkor az Euróatlanti Szövetség is 2019-ben ünnepli megalakulásának 70. évfordulóját. Románia a NATO megbízható szövetségese marad, támogatja az euróatlanti biztonsághoz nélkülözhetetlen transatlanti kapcsolatok megerősítését. Eleget tettünk és ezután is eleget fogunk tenni kötelezettségeinknek. Lényegesen megemeltük a védelemre fordított költségvetésünket is. Jens Stoltenberg főtitkár a román katonáknak a nemzetközi NATO missziókban való részvételét méltatta, kiemelte Románia szerepét a nyugat-balkáni helyzet stabilitásában, valamint a Fekete-tengeri térség biztonságának a szavatolásában. Hangsúlyozta a DVC-lui rakétavédelmi bázis fontosságát, valamint az ország hozzájárulását a NATO projekthez. Az önök tagsága fontos úgy a NATO, mint Románia számára is. Különféle módon hozzájárultak a közös biztonsághoz, az önök hozzájárulásának köszönhetően pedig erősebbek és nagyobb biztonságban vagyunk. Stoltenberg kiemelt fontosságúnak tartja, hogy Románia a készülő költségvetésében idén is védelmi célokra fordítsa bruttó hazai össztermékének a 2%-át.